Sziasztok! Megnézzük a szeretett személyetek. Gondol rátok még? Gondol még rátok, és mire vágyik? Mit akar tőletek? Akar-e még valamit? Megint a rövidített verziót próbálom. Úgyhogy ez az első kérdés, és ez lesz a címe is valószínűleg, hogy gondol-e még rátok a szeretett személyetek, illetve mit gondol veletek kapcsolatban, akinek itt a jelölője, de ő lehet nő, férfi, ahogyan ti behelyettesítitek, vagy ahogyan ti helyzetetekre ez érvényes. És lássuk, hogy gondol-e, és mit gondol rólatok a szeretett személyetek. Mit gondol ez a szeretett személy? Mit gondol rólatok? Úgy látszik, hogy szeretne valamilyen új szakaszt veletek elkezdeni, vagy legalábbis gondolkodik rajta, hogy van-e annak esélye, hogy újra kezdjétek, vagy ha együtt vagytok valamilyen szinten, akkor más szintre lépjen a kapcsolatotok. Lehetséges, hogy azért gondolkodik ezen, mert úgy véli, hogy ti szomorúak vagytok most, vagy ha nem csinálna ilyet, akkor szomorúak lennétek, és nagyon gondolkodik rajta, mert ugye egyrészt azt kérdeztük, hogy gondol-e rátok, és itt kijött megint a gondolat, tehát nagyon is ez jár a fejében, és az is jár, hogy beszélni kellene erről veletek, és tulajdonképpen ezt még ő csak mélyen a zsigereiben érzi. Tehát nem tudja ezt még ő valószínűleg szavakba önteni, de már nagyon is gondolkodik rajta. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a gyermek? Miért van itt a gyermek? Mit tudhatunk meg róla? Egyes esetekben lehetséges, hogy azok a szokásai, amit mondjuk egy idősebb nővel kapcsolatosak, például egy szülővel, egy rokonnal, egy idősebb rokonnal, akivel egyébként úgy kellemesen el volt, vagy vele így volt, akkor lehetséges, hogy azok most átalakulóban vannak, és erre utal itt a gyermek, tehát amit mondtam, hogy ő egy új szakaszt szeretne indítani veletek kapcsolatosan, ami összefügghet ezzel, hogy képes valamilyen olyan dolgot lezárni, ugye a halállal, egy olyan szokást, egy olyan nézőpontot, ahogyan arra a személyre mondjuk ő korábban nézett, vagy a vele való viszonyára, vagy hogy ahogyan azzal mondjuk együtt élt, azt úgy gondolta, hogy az számára egy kellemes állapot, és most lehet, hogy ráébred arra, hogy a veled való kapcsolat az a kellemes állapot, és nem ez, amit ő korábban így megélt és megtapasztalt. És azt mutatják a lapok, hogy lehet, hogy jó sok esetben, akik itt vagytok most, számotokra ezt hozhatja el, vagyis ezen gondolkodik ő jelenleg, hogy ő azt lezárja, és elindul felétek. És ezt látja annak a megoldásaként, hogy ti ne legyetek szomorúak, mert hogy szomorúak lehettek. Lehet, hogy elmondtátok neki, hogy mennyire elszomorít titeket a jelenlegi helyzet, mennyire
rosszul viselitek ezt a szituációt, hogy ez így számotokra mennyire rossz, és lehet, hogy ez így célt ért nála. Ezt leginkább azokra tartom igaznak, akik képesek átfordítani a korábbi nyelvezetüket erre az asszertív kommunikációra, hogy a női kommunikáció alapdolga, hogy a saját érzéseimről beszélek. Nem azt akarom neki megmondani, hogy ő mit tegyen, hanem azt mondom meg neki, hogy én minek örülnék. A kettő, az persze mondhatjátok, hogy ugyanaz, de a másik személy szemében ez nem ugyanazt jelenti. Az egyik esetben utasításként éli meg, míg ha arról beszélek, hogy én ennek örülnék, vagy ettől vagyok szomorú, azt ő úgy érzi, hogy akkor ő neki van a döntés a kezében, és nem én akarom megmondani, hogy ő mit csináljon. És ez az asszertív kommunikációnak az egyik alapja, hogy én magamról beszélek, és nem az ő tetteiről, és a női kommunikációnak is. És akkor megnézzük, hogy akkor miről akar ő beszélni. Kivel és miről akar ő beszélni, tehát az üzenetre kérnék szépen, ha már itt ennyire belementem itt az üzenetbe, és hát igen. Tehát lehetséges is, itt megint kijött a levél, tehát megint kijött az, hogy milyen nagyon fontos itt az, hogy hogyan mondja el egyik a másik személynek, mert ez lehet ajándék is, meg lehet az is, hogy a szerelemnek a végét jelenti. És például, amikor látom a kommentben, hogy van, aki azt mondja, hogy lelépett, mert ez volt, meg az volt, akkor ilyenkor célszerű lenne átgondolni, hogy azt, amit az előbb mondtam, hogy a másik helyébe képzelve magunkat, akkor azt ő, amit mondtunk, hogyan érezhette, mit érzékelhetett belőle, azt, hogy utasítani akarjuk, vagy azt, hogy legyen már olyan szép és jó és kedves, és akarjon nekünk szép és jót és aranyosat adni, vagy pedig ráparancsolunk, hogy ezt meg azt csináld, és kész. És itt megint erről beszélnek a lapok, tehát, hogy nagyon fontos, hogy ajándékot adunk, vagy a szerelemvesztést. Hogy egyszerűen kihűl benne a szeretet érzése, hogyha állandóan azt tapasztalja, hogy utasítva van. És akkor még itt a lelkészre is rákérek, hogy mi az a mély lelkiség. Ha már itt megjelent minden szerelemlap, így a gondolataiban, akkor igen, tehát hogyha ugye ő még egyelőre ezt gondolatban, mélyen magában gondolkodik, egy kapcsolaton is, tehát egy tartós kapcsolattal összefüggésben is, és a reményei pedig arra vonatkoznak, hogy azok a titkos félelmei, amelyek már régóta benne voltak, akkor azok is már tulajdonképpen pozitív irányban átalakulhatnának és megváltozhatnának. Szóval a veled való vagy a rád való gondolatai között mindenképpen az szerepel, hogy szeretné megújítani a kapcsolatot. Ehhez lehetséges, hogy egy korábbi szokását, egy korábbi viszonyulását neki felül kell bírálni, meg kell változtatni, de rendkívül nagy szerepe van itt a kommunikációnak, ami lehet ajándék is, és lehet a kapcsolat végét jelző megnyilvánulás is. Pedig ő a reményeiben azt szeretné, hogyha végre itt valami mély lelki kötődés elindulna. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit
érez ez a szeretett személy irántatok? Mi az, amit ő érez? Mit érez a szeretett személy a néző iránt? Azt kérdezzük meg, hogy mit érez most ez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt? Úgy tűnik, hogy sok esetben nem nagyon vagytok kapcsolatban, illetve nem egy ilyen minden nap találkozunk és összefutunk kapcsolatban vagytok, hanem sokkal ritkábbak. Lehetséges, hogy a kommunikáció is ritka, és az előbb azért jött ki, hogy annyira fontos lenne neki is, és azért gondolkodik rajta. De itt megint arra utalnak a lapok az érzéseinél, hogy ő rosszul éli meg azt, hogy nem találkoztok eleget, legalábbis. Rosszul éli meg azt, hogy ahogyan most a dolgok mennek, és nagyon bizonytalan abban, hogy mi legyen, hogy ezzel a távolsággal, kettőtök közötti távolsággal mi legyen, mert ő igazság szerint szeretne véget vetni ennek, és itt megint, ahogy az előbbire tudok visszautalni, hogy megint azt erősítik meg, hogy ő az ő érzéseiben ezek a változások mennek végbe, és akkor itt a veszteségre kérnék még, hogy mi az a veszteség érzése benne. Mi az a veszteség? Újra szeretné indítani a kommunikációt. Ugye itt megint ez jött ki, hogy újra szeretné indítani a kommunikációt, mert így szinte már depressziós ettől, hogy nem beszéltek. Szeretné, hogyha ezek a titkolózások, ezek a fel nem vállal dolgok, azok végre megszűnnének, és de ebben még bizonytalan, tehát ebben még ő nem 100%-osan biztos, legalábbis lehetséges, hogy a kivitelezésben a reményei megvannak, hogy ezek mind megszűnnek, és végre jó irányba mennek a dolgok, és végre lesz közöttetek valamilyen új szakasza a kapcsolatotoknak, de még nem biztos ebben, nem tudja, hogy hogyan szerintem, de megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt ez a találkozás, vagy a látogatás. Miért van itt ez a látogatás? Hát lehetséges, hogy akkor mondom az elsőt, ami jön, ahol háros kapcsolatról van szó, lehetséges, hogy a másik kapcsolódás akadályozza ezt a találkozást, és akkor innentől kezdve érthető, hogy miért bizonytalan ebben az egészben, mármint abban, hogy hogyan találkozhatna veled. Abban nem bizonytalan, hogy ő mit szeretne, mire vágyik, mi a reménye, miben reménykedik, tehát hogy újra kellene, hogy veled szeretne beszélni. Ebben egyáltalán nem bizonytalan. Abban viszont igen, hogy milyen akadályok vannak itt az útban, mik azok, ami szemben áll azzal, ahogy veled újra kezdje, vagy veled találkozzon. És akkor itt a halálra kérnék szépen, mi változhat, ami segítségére jöhet. És akkor a katonatisztra is kérek. Ami változhat, és ami a változást indukálhatja, vagy generálhatja, az pedig az, hogy
stabilan arra figyel ő, hogy milyen ajándékot is jelent ezt a számára. Hogyha ő stabilan meg tudja ezt tartani magában, ezt az érzést, azt, hogy te mit adtál az ő számára, illetve mit ad neki a veled való kapcsolódás. És nem csak testi szempontból gondolja ő ezt, hogy mit ad számára ez a kapcsolódás, hanem minden más szempontból. Ugye az előbb ott kijött a lelkész is, és ahhoz kapcsolódóan is már lehetett érezni azt, hogy ő sokkal mélyebben gondolkodik és érez irántad, mint egyszerű felszínes dolog, és itt is ezt látom, hogy ez nyilvánul meg az ő érzéseiben. És akkor megnézzük, hogy fog-e akkor közeledni a következő néhány napban, vagy legfeljebb egy hétben. Fog-e közeledni, mire számíthatsz tőle? Így most el szeretném mondani, közben amíg keverem a kártyát, hogy csinálok olyan horoszkóp, vagyis hát igen, horoszkóp, tehát a születési képletek alapján, az, hogy egyrészt, hogy választ kapjunk, hogyha nagyon mély érzelmek vannak, akkor miért vannak, azt meg lehet belőle látni a két embernél, és itt arra is választ adnak, hogy mennyire vagytok ti kompatibilisek egymásra, mennyire illetek össze, milyen könnyű vagy esetleg nehezebb lenne egy együttélés, hogyha ez így összejönne nektek, illetve mi az, amin érdemes lenne elgondolkodni, hogy változás kellene ahhoz, hogy ti harmonikusan tudjatok mondjuk együtt élni, meg együtt lenni. De a lényeg az, hogy sokszor teszitek fel azt, vagy mondjátok azt, hogy nagyon nagy a vonzás közöttetek, és nagyon nagy, ezt ki lehet könnyen mutatni, ezt meg lehet így a születési képletekből könnyen mondani, hát könnyen, hát igen, aki úgy tudja, tehát nem olyan egyszerű, hogy két bolygót összehasonlítunk, hanem egy kicsit bonyolultabb, de van rá ilyen módszer, és akkor az alapján ezt így meg lehet tudni, hogy most például, aki jó sok éve vár egy kapcsolatra, hogy legyen belőle valami, akkor arra jó megoldás lehet ez, legalábbis én ilyen szándékkal csináltam meg ezt az egész elgondolást, hogy érdemes ebben mondjuk 5-10 éveket beletenni, és akkor, mikor összekerültök, akkor kiderül, hogy hát más miatt meg nem is működik a kapcsolat. Tehát, hogy ezeket így előre nem látható dolgokat azért egy csomó mindent megmutatnak a képletek, a születési horoszkópok, úgyhogy abból lehet tudni, hogy most érdemes beletenni, miért van ez a mérhetetlen vonzódás, miért nem tudod elengedni, ezekre a kérdésekre választ adnak, és valószínűleg holnap teszek ki posztot ez ügyben, úgyhogy a Valentin napra való tekintettel jelentős kedvezménnyel lehet majd hozzájutni, írásban ráadásul. Na, és akkor megnézzük, hogy ez a személy mit szeretne tőled. Fog-e valamit közeledni feléd? Lássuk, hogy fog-e ő közeledni hozzád a következő néhány napban. Nagyon félő, úgy látom, hogy nagyon sok benne a kételj, nagyon sok benne a kétség, de a remény is. Tehát fél, mint ahogy az előbb is más végig mindig láttuk, hogy ilyen ingadozó, nem tudja eldönteni, hogy most jobbra vagy balra forduljon, melyik fejét
ahogy szokták mondani, hogy melyik ujját harapja, mert bármelyiket harapja, az mindegyik fájni fog neki. Tehát most itt egyértelműen ez mutatkozik, meg az is, hogy nagyon-nagyon szeretne, és reménykedik abban, hogy találkozhatok, de akkor mitől fél? Ezt kérdezzük meg, hogy mi az a félelem itt. Hát az akadályozó tényezőktől fél. Sőt, itt most az is jött, igen, hogy a két szék közül a pad alatt maradna, hogyha ő bármit is lépne. Ó, igen. Tehát ez a két szék közül a pad alá esne, hogyha ő most elindulna egy most biztos helyről, és akkor mondjuk jönne feléd, és te meg nem úgy, vagy kiderülne, hogy nem úgy várod, vagy nem olyan lenne veled, mint ahogy ő elképzelte. Na most ez pontosan erre, amit az előbb mondtam, hogy mit találtam ki, ezek a kétségeknek a hát valamilyen elcsitítására nagyon alkalmas ez, amit én így összeraktam, mert abból lehet látni, hogy érdemes-e neki mondjuk elindulnia abba az irányba, vagy nem érdemes elindulnia ebbe az irányba, mármint feléd, tehát hogy ne jusson oda, vagy neked, hogy két szék közül a pad alá ne essél, mert hogy beleáldoztok mondjuk több évet tényleg, és akkor kiderül, hogy mégsem tudtok együtt élni, hiába a nagy szerelem, és utána mégiscsak ott marad ember egyedül. És megkérdezzük akkor ezt itt a házasságot, hogy ez itt mit jelent. Hát elveszíteni a megszokott dolgait, igen. Tehát ez megint ezt támasztja alá, hogy elveszíteni azokat a szokásait, azokat a mindennapi apró örömöket, amelyekhez ő most hozzá van szokva, és ez így nagy dilemmát okoz neki. Mondjuk ott van a középen a szem, az univerzum azért szemmel tartja ezt az egész ti kapcsolatotokat, és szemmel tartja ezt az egész dolgot, és én azt látom, hogy ebből még nem lesz konkrét kapcsolódás, ebből még mindig a bizonytalankodás az, amire lehet számítani, azt mutatják legalábbis a lapok. Hiába kérdezném, szerintem úgyis csak ezt erősítgetnék újra és újra, hogy ő még nem indult meg, nem döntött, nincsen meg benne a kellő elhatározás, a kellő bátorság ahhoz, hogy ő vállalja azt, amire valóban vágyik. De ha mégis érdekel a ti saját esetetek, vagy arra nézzünk rá, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, illetve amit említettem, annak is az elérhetőséget beteszem a leírásba, és köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok azt, hogy ez titeket hogyan érint, és mindennyiótoknak, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!